12 ország 120 települését követően most először Magyarországra érkezett a Menetelés az életért elnevezésű német akció. A kezdeményezéssel, ahogy ők fogalmaznak, a náci háborús bűnök elkövetőinek leszármazottai próbálnak bocsánatot nyerni felmenőik bűneiért. Sopronban a bűnök elkövetőinek és azok elszenvedőinek rokonai együtt gyűltek össze, hogy elinduljanak azon az útvonalon, amelyen zsidók ezreit hajtották végig a haláltáborok felé. A soproni Papréten a holokauszt emlékműnél találkoztak azok, akik úgy gondolták, hogy 70 évvel a borzalmak után is van mit megbeszélni. Számomra ennek a térnek igen nagy jelentősége van. Eine große Bedeutung. Itt oldalt van ez a zsinagóga. Hier steht die Synagoge an der Seite. Vallásos zsidó családból származom, és ide jártam gyerekkoromtól kezdve Isten tiszteletre. Liderel Gertrud az egyetlen túlélő a 2000 elhurcolt soproni zsidó közül. 1944. június 29-én innen a megemlékezés helyszínéről vitték el őt a többiekkel együtt. Ő az egyik azok közül, akiket a borzalmak elkövetőinek leszármazottai megkívánnak követni a Menetelés az életért akcióval. Már 120 városban jártunk összesen 12 országban a Menetelés az életért akcióval, mondja az alapító Jobst Bittner. A tettesek nevében kérünk bocsánatot, akik 6 millió ember halálát okozták. Ez a menet egyben beismerése is a bűnöknek, melyeknél nem szabad elfelejteni a németek felelőssége mellett a magyar közreműködést sem. A menet kiállása a zsidó gyűlölet és a rasszizmus ellen. Anyu látta, ahogy ezeket az embereket kirántották a lakásokból, ők nekik el kellett nézni, nem tudtak semmit csinálni, és ezt az én szívemen, ezt én érzem egy nehézségnek. A menet nem sokkal délelőtt indult el Abda irányába. Győrben fogunk megállni ma este a győri zsinagóga épületében, illetve a következő alkalom az Komáromban lesz, a következő este 7 órakor a komáromi csillagerődben. A komáromi állomás után a német csoport több felé indul autókkal és tart megemlékezéseket Pécset, Baján, Kiskunhalason és Debrecenben. A hétvégén budapesti helyszíneken folytatódik a sorozat, elsősorban olyan helyekre mennek, amelyekről még az ott élők sem tudják, hogy 70 évvel ezelőtt mi történt a közelükben.